Támogatónk a Modell és Hobby, a Modell Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Egyből 3 hát korán váltott, amit mondtam, nyugodtan várjuk, hogy kivitan a lámpa. Úgy érzed, hogy kéne váltani, szerintem simán 1-2. Azt mondod? Talán ott volt egy, vagy a öntek a sikámba, ott 3, igen. Ott kiforgattam. Igen. Oda menőn néz ki. Úristen! Én azt hiszem, hogy mindig nem elég menni valamit. Majd nekem. Most szerencsés vagy. Neked jó lesz. Mi a hangja van? Atya úristen. Jézusom! Sziasztok, újra itt vagyunk, eltelt egy hét. A múlt héten is volt egy Hyundai termék, akkor azt ígértem, hogy lesz jobb autó, lett. Ugye az abszolút listánkat, hogyha nézitek az interneten, akkor egy Skoda R5-ös vezeti, 45-9-es idővel, hogyha jól emlékszem. Na most jött egy csapat, akik felajánlottak nekünk egy másik R5-öt, egy Hyundai-t, Lovász Pali segítségével, aki a pilóta és a tulajdonos. Bizonyára az autó ugye ugyanazt tudja 1.6-os turbomotorból és közel 300 lóerővel, mint a Skoda. Meglátjuk, hogy a srácok tudnak-e lépést tartani a Skodával, vagy esetleg megverik. És hogy legyen valami kis ellenfele, hoztuk azt az E20-at, ami az alapja ennek a versenyautónak, egy 1.2-es ideges szívó, nagyon villámgyorsat. Elkezdünk menni a versenyautóval, mert hogy fel van melegítve. Pali már itt várja a srácokat, hogy megtanítsa nekik. Igazániból csak az döntsük el, hogy ki fog kezdeni, és utána el is engednélek benneteket, hogy tanuljátok meg, hogy kell vezetni az új Nem R5-öt. akarsz az 1-2-es szívóról egy csomót mesélni? Nem akarok az 1-2-es szívóról mesélni, majd te mesélsz, ha végeztetek a versenyautóval, és nagyon kíváncsi vagyok a versenyautó után az arcotokra. Na várjál, kezdjük, jó? Na, ez fontos most? Én nyertem? Igen, megint ő nyert. Hát ez nem volt kérdés. Kezdeni. Tanuljátok meg az autót Palitól, és akkor utána kezdhetünk is. Jó. Lovász Pál autóversenyző 2016-ban váltott a Hyundai i20 R5-ös versenyautóra. Tavaly 11 versenyen indult, és a Mitropa bajnokságban 8 szakaszgyőzelmet szerzett, valamint a sorozat magyar versenyén az abszolút 6. helyen tudott végezni. Idén ő is külföldön tervezi folytatni pályafutását. Hát ő lenne a versenys. Aha. Eddig elég jó. Ugye, van tapasztalatok ilyen kategória autóval, úgyhogy nagyjából minden ugyanúgy működik benne. Ha rajtól nem akartak hozzá kicsit bonyolult, akkor minden ugyanolyan, mint egy R5-ös Skodával. Valahogy el kell indulnunk, de aztán az R5-ös, tehát a Skodával se rajtoltunk, nem rajtprogrammal mentünk, úgyhogy szerintem akkor ezzel se. Ha elindultatok vele, akkor ugye kuplungot nem kell használni. Persze. És akkor hogy kell pontosan beindítani? Gondolom, ott van valami kis kapcsoló. Azt én segítek nektek beindítani. Jó. Be is indítom, hogyha gondoljátok. Foglalj helyet oda! Gyere közénk! Úgy is szeretjük nézni a tulajdonosok arcát a körben mindig, amikor megy, hogy néz ki, amikor idegeskedsz. Ilyenkor azért mindig izgulok egy picit, de nagyon jó. Jó hangos, nem? Igen. Hát mondjuk minden erőt. Én azt imádom, ahogy gázelvéteni durrog meg, tehát hogy látszik, hogy szét akar szakadni az autó, és olyan ereje van. Igen, bentről ezt nem érzem különben. Igen, bentről sokkal nyugodtabbnak tűnik, igen. Kívülről vadállat. Majd amikor itt a közeledben itt elpukkan a gázelvételnél a ALS, akkor lesz olyan hangja. És szépen megy át rázó. Nagyon, hát iszonyat jól néz. Belevált a kanyarba ki? Igen. Forgass tovább nyugodtan. Igen, forgass tovább, hogy ez volt a Skodával, és korán vált el. Nyomatékból akar menni. A váltólámpa világít ki.
legjobb idő. 44.303, 1,6 másodperccel legjobb idő. Ez az én kérek elnézést, hiába van hideg, 1,6-tal legjobb idő. De, és ezt szeretem egyébként bennük, nézd meg, hogy nem hagyja abba, tehát hogy érted, hogy forgatunk, de hogy ő most még autókázik, vagy... Csabikám, jó volt, csak pihenjél le! És ki fog szállni ekkora vigyorral, és majd elnézést kér, hogy mennie kellett egy levezetőkör. Hát, hogyha ha akarsz rajtolni, Nem kell. Nem direkt maradjon úgy egyformában. Mehetsz is bepakolni, Jani. 44.303. Adri, 44.303. Ebben még mindig van. Mindig van benne egy csomó. Hogy azért az nagyon sok. Ahhoz képest, Jó, de azt mondtuk, hogy a Skodában még nagyon sok van. Azt mondtátok 42-43, tehát azt fogom mondani, hogy közeledsz hozzá nagyon. Továbbra is azt tartom, itt lenne nekünk egy néhány órán kicsit ezzel úgy barátkozni, akkor még mindig azt mondom, hogy az reális. majd még húznál magadnak rajta, hogy úgy érzed. Levennéd a cipőmet, mert nem fér el a... Aha, de adjam ezt oda. Nem, jó lesz így. Biztos? Hát elindulással kell csak. De adjam oda? Nem. Nem fér a lába, mert nagyon szűk a... Kuplung az kicsi. Nem kell használni. Hát csak egyszer. Na, de ha baj van. Csabi már itt ül mellettem, és amíg Jani melegít, addig elmondjuk neki, hogy 44.303-mal 1,6 másodperccel a legjobb időt hoztad. Pali egész nyugodtan tűrte egyébként azt, hogy mentél. Azt mondta, az volt a legkedvencem, a melegítőkörre mondta, hogy eddig jó. Mondom, igen, mert most még csak melegít. úgyhogy hát mesélj, mert azért gondolom ez belül is élmény. Hát fantasztikus élmény, igen. Tehát ugyanaz, amit a Skodánál is ugye az első R5-ös tapasztalatnál elmondtunk, hogy ezzel az autóval elképesztően jó menni, mindenre ugyanúgy reagál, ahogy azt az ember elképzeli. Kicsit a fékkerás, amit a szegyből oda mozdul, tényleg elképesztő jól lehet vezetni. Hát a határait meg kell szokni, de nagyon-nagyon nagy élmény, az az igazság. Tehát még a hajtásrendszerét meg kéne szokni, hogy mikor tolja, mikor csúszik jobban, és akkor azzal lehetne jobban játszani, de hát azt gondolom, amit a Skodánál is elmondtunk, hogy ezzel lenne néhány óránk itt gyakorolgatni, akkor még azért van ebbe 1-2 másodperc. Ez a szokásos. Ez a Skodában megcsinálta 3-szor, igen, nagyjából. Jó, oké. Jó. Másodikra jó volt. Annyira félelmetesen jól néz ki, ahogy mozog, ahogy szól. Pedig sokkal könnyebb irányítani, mint ahogy kinéz, az az igazság. Ezt mondta a Pali is, hogy kívülről nagyon vadnak tűnik, igen, de hogy belül ezt nem érzem mintha annyira. játszanál. Igen, hát ilyen PlayStation. Hát mondjuk ez az ismérve egy jó autónak. Tehát igen. ugye... Az előttes autók meg gyorsabbak, mint a 2-3 évvel ezelőtti VRC. Igen, pont az irányíthatóság miatt. És hát folyamatosan fejlesztik is őket, tehát évről évre újabb lideket kaptok, amitől még jobbá válik. Nagyon tolta neki az. Nagyon toltam ezzel, kíváncsi vagyok, szerintem már túl melegedett. 45, 158.
De hát ez is abszolút lenne. Igen, még ez is abszolút lenne. Tehát igazániból mindketten nyertetek, de te most azért nagyon csúnyan odavertél. Valószínűleg jobban ráéreztem erre. Igen. Meg hát amit kértem, azt csináltad, csak pontosan kellett menni. Fantasztikus. De János is úgy gondolta, hogy ezzel az autóval nem ott kell megfordulni. Nem szabad itt egyből megállni. Nem, ki kell hűteni még egy körön, igen. Ez érdekes, ezt nálad is ezt tettem észre. Szerintem menni fogtok mindketten. Igen, és ott az lesz, hogy átmennek a célon, és rögtön visszafordulnak. Az milyen fura lesz, azon nem akarnak majd egy ilyen levezető kört menni. Ezért külön elnézést kérek, de gondoltam azért így játékon kívül, ha nem haragoztok, ez az 1 kilométer, még hagy menjek vele. Nem haragudtunk. Visszakapja a cipőjét, visszaöltözik. Téli felelés. Az óriás egy visszakapja a cipőjét, az vicces. A téli felelés visszaöltözik. Elvigyük innen, mert vissza kell hűteni. Aha, mehet. Vidd el nyugodtan. Persze. Ne, onnan megy egy rajtprogrammal, miben? Nem, tényleg rendesen visszaültés. Na, Jánosom, miközben Pali csapatja szél a háttérben, addig azért meséld el nekünk, hogy a 45-1-ről mi a véleményed. Kikaptál, de még azzal is abszolút idő lenne. Tudtam, hogy kikapok, és életem legszebb sztoria volt, ugye ez a cipőlevételes. Nem, másfele megy. Igen. A cipőlevétel nagyon vicces volt. Utána ugye belefulladtam a rajtba, aztán rájöttem, hogy azért fulladtam bele, mert a zoknim beleakadt valami bent, hogy a második rajtnál meg azzal izéltem utána, hogy... Tehát, hogy nem tudom, észrevettétek, de már a sikánig úgy mentem, hogy már nem nyomtam a gázt. Igazából ez egy ilyen bulikör lett utána. De azért a Skodához képest, vagy ugyanaz élvezetességben? Valahogy azt szerintem jobban be van erre állítva, hogy keresztbe menjen. Segítsetek már! Ez a ki lehetek lehűteni? Az volt a kérdése. Ez melyik része a hűtésnek tényleg? Igen, ez a hűtés melyik fázis? Milyen érdekes, hogy Puskádi ugyanezt csinálta. Ugye? Nem feszültek, hogy mi megyünk a kocsinkra, egyébként ez a szerencse. Nagyon jó, na skacok, akkor viszont térjünk át a másik mai termékünkre, biztos nagyon élvezetes lesz az Muszáj. az 1.2-es Hyundai i20 alap. Az a jobban fogok menni. Mit kell róla? 1.2-es szívó, és szerintem a legfontosabb, hogy 5 év garancia van rá, kilométer korlátozás nélkül. Akkor itt bármennyit mehetünk a pályán? Itt 100 000-ig elmehettek gond nélkül. És tényleg, szerintem ez a legfontosabb. Amúgy tök jó méretű kis autó. Akkor játsszuk le, hogy ki kezd, Megyek előre. és szerezzük vissza a kameráinkat a Palitól. Ja, tényleg, elvitték a kamerákat. A hűtőkörön? Még mindig hűtőkörön. hűti. És kisütött a nap. Most, hogy a legjobb autó jön, Így. és tényleg. Na, elengedheted előre, legalább nyerjünk. Már most is nyertél. Nem, most megyek. mész elsőnek? Most bennem van ez a Hyundai feeling, most megyek. Ugye annyira jól sikerült kihűteni az R5-öt, hogy eltűnt mellett belőlünk. Megváltozott közben az idő, olyan, mintha másik nap lenne nagyjából. Tehát így, hogy süt a nap, sokkal jobb. Rá kell jönni, hogy nekem mindig a R5-öt kell így... Kemény vagy. Azt néztem a Skodás belsőn, és amikor visszanézem, hogy rángatod, a Csabi meg most ment, mondtam neki, hogy egyet csináljon. Ezek az autókkal rohadt pontosan kell menni. Pályásan kéne vezetni, te meg rángatni akarod. Be akarod haigálni a kanyarokba, és úgy nem elég mert jó. én itt feelingre megyek. Hát én értem, csak itt az időeredmény számít, az a baj. Hát ezt én most... Olyan ez, mint a foci, tudod? Nem akarok senkit Hát nekem megbántani a ott már magyar elment az futballal, idő. de ők is az élményre mennek, ahelyett, hogy az eredményre mennének. Miután a kigyorsítás nem volt, meg elment az idő. Hát igen. Én már azzal voltam elfoglalva, hogy hol a lábam és mi nem jön föl. Na, hogy fogok fékezni? Nagyon kínos. Nagyon kínos. De hát iszonyat jó kör volt, tehát és most itt van egy remek 1.2-es, ezt nem kell nagyon melegíteni. És nem is hallatszik, hogy megy. Nem, és nem is hogy itt látni. De hát valamivel hasonlítani kell.
És még füstölt is. Igen, és amikor ráhúztam a másodikat, akkor megállt. Majdnem olyan kör lesz, figyeld meg. Fú, iszonyat jól nézett ki kívülről. És figyelj, felkapcsolgat. Egyébként a másik hiba, hogy ugye mindig a lekapcsolva melegítünk, és utána akkor megyünk először, amikor fel van kapcsolva. Igen. Egy fokozattal minden feljebb ment, mint ahogy a bemelegítés. Igen. És ugye ez is úgy kéne melegíteni. Hát átver, igen, úgy kéne felkapcsolt állapotba kéne melegíteni, igen. Meg hát a puha gumit szerintem te egy kicsit el is melegítetted már végére. Már lehet, de hát akkor én direkt már csúszkáltam. A rajtból, a második, amikor sikerült is elindul, úgy mentem el, hogy úgy betapadt, hogy így, csak hát utána jött a zok is, hadd vele. Jött az oknit. Egyáltalán nem mozog rosszul az utcai. Nyilván a tempója jóval lejjebb van minden. Én visszafordul, ezt mondtam, hogy nem fog elmenni a mocsok. Vésznyilogózik a kocsi. Egyébként 1-2-esek között. 1-2-es szívóból. Peugeot 508 GT mögé, Mitsubishi Racer elé. Ez a nem mindegy. Szerintem János, mehetsz is nyugodtan. Nem esélj el, hogy milyen a tapadás? Hát nekem majd elmondja. Kíváncsi vagy bármire? Azért is engedtem beülni gyorsan, hogy nem. Ezen is túl vagyunk. Figyelj, 54-es idő, amúgy 508 GT verziós Peugeot, meg ilyenek. Tehát, hogy azért Egy trükkje van ennek az autónak, szerintem, hogy sehol nem szabad véletlen se fékezni. azt néztük, hogy a mozgása nem volt rossz. Nem, csak semmi ereje. Tehát ez Igen, a, hát ez a egy-kettő szívó, ez nincs, ez igen. semmire. És amúgy utcai autóként feelingre, így ajánlanád Amúgy bárkinek? jó, nagyon kiszámítható, nyugodt, higgadt, teljes mértékben, komfortos, csak hát ugye ehhez ez a motor, ez nem értékelhető. Főleg mikor átülsz egy erőt után, Hát igen. jó, egy erőt után, de abszolút értelemben is. Valahogy meg tudta nyikkantani a gumit. Te meg olyan szépen elindultál, csak amikor ráhúztad a másodikat, ott volt egy megakadás. Meg. Viszonylag hosszú az áttételkülönbség a fokozatok között. 2-ből 3-ba felkapcsoltam, ott úgy ráfordultam a hátsó egyenesre. Elég reménytelennek tűnt, hogy eljutok a sikánig. Meg így telnek így a másodpercek, mire ez így körbeér, igen. Igen. És mondtuk, hogy közben kisütött a nap, mint egy másik nap lenne. Pont az alatt akkorát változott az idő. És végre megjött az, amit mondtak. Egy napsütés is lesz. De egyébként teljesen jó kezelhető, meg semmi baj nincs vele. Az égvilágon semmi baj nincs vele. Soha senki nem fogja ezt így használni, mint ahogy mi most. Meghallgatunk egy újabb időt. Idő 53-934. Picivel jobb, egy fél másodperc. Akkor ő keményebb volt. Keményebb. Opel Vectra 1.8 mögé, Renault Fluence elé. Hát igen. Meg még 870 000 Hát szerintem ebből lassan egyébként ki kell lehet. fejlesztenünk azt, hogy egy peden mi is lássuk, igen. hogy mik vannak még, ezt be fogom vezetni. Az menő lenne. Azt be fogom vezetni. Szerintem olyan nagyon sokat értékelni erről. Nem fogunk, megbeszéljük az időt. Te nyertél 53-8-al, nem rossz idő egyébként, azt gondolom. Hát honnan mentünk ilyet? Hát azzal nem. Azzal 55-öt. Nem, ja, azzal 55-öt, igen, és a Mazdával tudtunk 53-2-t, igen. De meglepően jól mozog. A mozgás nagyon jó a gumi rajta, most direkt ránéztem. Energy van rajta, igen. Igen. De abból sem néztem volna ki, hogy az így fog működni. Erő az nincs, de minden más meg tök jó. Ugyanezt mondta Csabi is. Ne is értékeljünk nagyon tovább. Keressetek bennünket a Facebookon és a YouTube-on. Kicsit szedjük már össze magunkat. Szedjük már össze magunkat. Erőtösen mentünk. Ja, tényleg. Úgy sincs elég másodperc, itt az erőt bizonyára sokkal hosszabb volt, mint ez. Úgyhogy sziasztok, tök jó, hogy itt voltatok, jövő héten találkozunk. Jézus! Tehát a historik ladával lecsavartátok.
az van bennünk, hogy ez a két márka, ez ilyen csúcsmodell, de igen, ez lehet, hogy ez már elmúlt. Támogatónk a Modell és Hobby, a Modellautóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Készen állsz? Automobil és Tuning Show március 23-25 között a Hung Expon.